Az egész úgy kezdődött, hogy a kisfiamnak meséltem minden este saját meséket, történeteket. Őnek jött egyébként az ötlete, hogy mi lenne, hogyha ezekből a mesékből, amiket neki mesélek, élményekből mesekönyvet írnék. És miközben ezt a mesekönyvet írtam, egyre több mesekönyvíróval és a mesekönyvkiadás többi szereplőivel is megismerkedtem. És ahogy velük beszélgettem, jött egy olyan ötlet, vagy igény inkább felőlük, hogy szeretnék, hogyha lenne egy olyan felület az interneten, vagy valami platform, ahol a műveiket megmutathatják másoknak, és olvasóközönséget gyűjthetnek. Gáborral 2022 elején találkoztunk, és már rögtön megtetszett az ötlete. Nagyon fontosnak tartom, hogy minőségi tartalmat tudjunk szolgáltatni az interneten, és az összes olyan ötlet, amit ezzel kapcsolatban felvázolt, már akkor nagyon szimpatikus volt. 15 éves tapasztalatom van webfejlesztés területén, és több sikeres projekt is áll a hátam mögött. Létrehoztam egy ilyen portált, egy maréknyi csapat íróval, akik segítettek ezt a platformot tökéletesíteni, így az ő igényeik szerint megalakult a meskete.hu. Amikor Gábor megkeresett ezzel a lehetőséggel, akkor azt gondoltam, hogy hú, hát nem kérdés, hogy nekem ehhez csatlakoznom kell, és el is köteleztem magam rögtön a meskete.hu mellett. A Mesketében kifejezetten azt fogott meg, hogy a gyermekeknek minőségi alternatívája tud lenni azokkal a tartalmakkal szemben, amik az internetre és egyéb forrásokból rájuk zúdulnak, és igazából onnan csak káros viselkedés mintákat tudnak elsajátítani. Nagyon megtetszett az ötlet, megtetszett az, hogy elég rövid idő alatt ilyen jó nagy közösség szerveződött. És a mindennapokban látom, hogy mennyire fontos az, hogy a gyerekekkel foglalkozzunk, hogy a jövőt ezzel együtt tudjuk építeni, és ennek fontos köve lehet a meskete.hu oldal, ahol nap mint nap újabb és újabb meséket találunk, olyan írókkal és illusztrátorokkal, akik szívesen megismertetnék munkájukat mindenkivel. Az interneten bóklászva megtaláltam a Mesketét. Feltöltöttem a mesémet, és úgy higgyétek el, hogy másnap 200-an olvasták. Ez valami csodálatos, fantasztikus érzés. Az embernek ad egy új löketet, egy olyan gondolatot, hogy nekem írnom kell. Az, hogy mesenagykövetnek kértek fel engem, ez már önmagában a kifejezés is olyan, amire nem lehet nemet mondani, hogy a meskete.hu milyen nagyszerű mesék vannak, ahol már van több ezer mese, ahol olvasható, hogy ez látható, és ez egy nagyon jó cél, ez egy nagyon jó küldetés, ez ilyen nekem való feladat. Én úgy gondolom, hogy a Meskete az amatőr, illetve profi illusztrátoroknak is hatalmas segítséget tud nyújtani, mivel megmutathatják a munkáikat, ismertebbé válhatnak, illetve olyan kapcsolatokat építhetnek ki írókkal, ami későbbi komolyabb együttműködéseket is hozhat magával, például az én esetemben ugye egy mesekönyv elkészülését. A Meskete ez fantasztikus, azóta is töltök fel meséket, sőt, hangos meséket is. A saját hangomon a saját szereplőimet meg tudom szólaltatni, és a gyerekek ezt nagyon élvezik. A Meskete az egy óriási lehetőség a meseírók számára is, a szülők számára is, hát és a gyerekeknek szerintem nem is kérdés. Tehát az volt a célom, hogy egy olyan platformot teremtsek a gyerekeknek, ahol csak a számukra, a koruknak megfelelő tartalommal találkoznak. A projektben rendkívül sok lehetőséget látok. Gábornak számtalan ötlete van ezzel kapcsolatban. Szeretnénk népszerűsíteni a Mesketét rendezvényeken, minél több programot szervezni és részt venni. Nem csak a gyereket, de az írókat is szeretnénk ebbe bevonni a Meskete íróit. A következő 5 évben én azt remélem, hogy legalább egy külföldi országban szintén meg tudunk jelenni. Szórólapok, matricák is készülnek, Meskete póló. Több mint 1,5 millió kisgyerekes család van Magyarországon, és számunkra ők mind célközönségeket szeretnénk elérni, és a gyerekeiket fejleszteni, de ezt segíteni szeretnénk ezáltal a pedagógusoknak, nagyszülőknek, hogy a gyerekek, akikkel foglalkoznak, fejlődjenek és hasznos időt töltessenek el. Nagyon bízok abba a csapatba, akivel együtt dolgozunk. Mindenki a saját területén igazi szakmai tekintély. Gábor nagyon jó ötletgazda, nagyon sok tapasztalata van a fejlesztéssel. Szilárd nagyon jól látja azokat az üzleti lehetőségeket, amit egy ilyen ötletből ki lehet hozni. Benjamin az informatikai tudásával erősíti a csapatot, és nagyon remélem, hogy én is hozzá tudok járulni a pénzügy és a szerződések területén. Haladnak szépen előre, fejlődnek, tudatosan tervezve, lépnek előre a céljaik irányába. Szerintem ennél jobb kézben nem lehetne a projekt.
A Meskete.hu-nak az üzleti modellje több lábra is épül. Egyrészt a weboldalunkon található reklámokra, ezen kívül lesz egy webshop, ahol kimondottan kisgyerekes családok számára lévő termékeket fogunk kínálni, illetve az előfizetői modell, ami nem csak a weboldalunkon, hanem a most fejlesztendő mobil applikációnkba kínál majd korlátlan hozzáférést, reklámmentességet és rengeteg olyan funkciót, ami az ingyenes verzióban nem elérhető. Ha a jelenlegi növekedés a regisztrált számokban folyamatos marad, akkor viszonylag hosszú távon, de egy stabil és megfelelő bevételekkel rendelkező vállalkozást tudhatunk magunkévá, ami mindezek mellett óriási siker lenne a magyar piacon, mert mindezt egy olyan lehetőséggel értük el, ahol a gyerekeknek örömet és kreativitást fejlesztő lehetőségeket adtunk. Szeretnénk egy olyan befektetővel együtt dolgozni, aki szeretne tenni a gyerekekért, a gyerekek jövőjéért, talán neki is van saját gyereke, és szeretné, hogyha egy olyan platform létezne, amit ő maga is tud a saját gyerekének ajánlani, és büszke lesz rá, hogy ő is benne van ebbe a projektbe. Aki értékelni tudja azt, hogy nekünk ebben mennyi befektetett munkánk van, és gyakorlatilag ez az üzleti előnyünk is másokkal szemben. Sok-sok beletett munkaóra, a kapcsolatépítés, a sok száz író, a közösség, ami épült, ez az, ami megfizethetetlen. Üzenem minden jövőbeni befektetőnek, hogy legyetek szívesek ezt átgondolni, meglátni ezt a fantasztikus lehetőséget ebben a projektben, gondoljatok a következő generációkra, és támogassátok a Meskete.hu projektjét.